Várjál, te rá tudok közelíteni. Oltják a fát. Nem miért ne? Kigyulladt a fa, bazd meg. A Dunaparton, Szentendrén. Superman kihívta őket, a tűzoltóság kiizéli a gyökeret, bazd meg. Gyökértűz, bazd meg. Videó. Látoltják belülről, bazd meg. Kigyulladt belülről a fa. Ja. És most mit csinálnak, bemásznak? X-kém, ide nézzé, mosolyogjál. Anyát kivágják láncfűrészre. Ez a humánis megoldásban. Itt a texasi láncfűrészes. Basszak. Csinálnak egy bejáratot. Kivágják a fát. Bejáratot vágnak a fába. Bejártattam az Hallottam. Bemennek Narniába. Tényleg bevágnak. Lehet, hogy egy macska. Azt is elvágják láncfűrészre, vagy... Oda mentek arra hátra, ott is urantottak a ott is voltak, azért mondom, bizonyák, lezárták a Miért kell behajtanak annak alapján? A durranóval vágod. A rosszot vagy? Azt fölvetetek, segbetoztak. Mi? Fölvetetek, segbetoztak. Ja. Nem lehet Szép kövér, aztán kis elvesztem. És megy be panaszolni az embereket. Ott fújják be a habot, vagy ez víz. Durranóval voltak. Mi van már? Jaj, de jó. Eloltodott a tűz, majd láncfűrészre kivágtak egy darabot. Még vágjuk az egész, mert nem elég egy darabban. Csak kigyullad a fakus, mi van? Tehát nem értem. Ennek ma úgyis mindegy, hogy egy gyökerének a közepe kiégett. Nem nagyon fog tovább élni. Aha, kemény fa. Még 1300 bésítve. Ugye. Öcsém, hogy lövnek ennek a nőnek a mellé. Várj. Ja, ez kérdés volt őket. Nem bekukkantanak a túlvilágba.
beszippantja őt az éter. Eloltódott, az már hagyjuk. Most visszateszik, fogadjon. Oda basztam. Nem tette vissza. Ez is a fáj, legyen az bele humuszodik, bazd meg. Tényleg vagy. Hívjuk a rendőröket. Kijönnek, hogy ezzel rohamoztak. Azt is meg kell várni. Vacsorázik, vagy mit csinált. Megevett egy darab fát. Nem csak fel azt mondjuk, azért melyik Isten, ahogy kinéz. Itt a tehén, bazd meg. Jönnek így a zöldek, és így visszagurítgatják a Dunába. Azt hiszik, Ki? Most mennek felderíteni az FBI-sok. Azok már szerintem tovább úsztak, nem emberek voltak. Az egy igazság. De utána úgy eltűnt, és akkor mondták, hogy emberek arra rohantak a társadalomra. Menjél már előlem, baszod. Ez nem humánus dolog. Én is mutattam volna. És utána a víz tetején ott ugye a füsttel jött. Egész áthúzódott a füsttel ugye a másik oldalra. Szerintem ez így nagyon nézlek. Ez büntény. Bemennek az erdőbe az FBI-osok. Mi az, amiben dobálunk? UFO-t deríteni. UFO-t deríteni. Ez egyébként a halember volt, aki robbantott. Lerakt az ikráit. Nem keltek ki, nem tetszett nekik ez a klíma. Fölrobbantak, ilyen önmegsemmisítő. Nem tetszett neki a klíma, fölrobban. Igaz, ezért. Itt a biciklis hadtest. Magyarország ereje. Ott vannak a besúgók. Valójában azok is halemberek. Mennek is oda a gáthoz, beúsznak a Dunába. Ott az a vízvezeték, az a római. Azon belemennek és belecsobbannak a Dunába. El is tűntek a fa mögött. Odavalók vagytok. Hol vannak az FBI-sok? Kijött valami ismeretlen alak. Így futnak rá, így ezt így betűnnek. Az se ember, két keréken jár. Itt a Duna, innen jönnek, itt vannak a békapeték, ez a zöldség itt. Ez itt mindikra. Ez a probléma, nem a Dunába rakta a petét a halember, hanem ki a fára és berobban. Ez itt Szentendrén nagyon veszélyes környék. Innen úsznak ki a halemberek. Na jó. Ez volt a helyszíni tudósítás a halemberekről Szentendrén. Csókolom.